Számítógép történeti tárlat nyit nemrégiben a múzeumban. Mi azon vagyunk, hogy minél több élménnyel gazdagodjanak nézőink, ezért természetesen önöknek is megmutatjuk a tárlatot. Jöjjenek velünk! Szeretettel köszöntök mindenkit idősebb és ifjabb Kuzmics Imre számítógép történeti kiállításán. A 21. századot a technika forradalmának is szoktuk hívni, hisz percről percre történik valamiféle újítás. Az internet segítségével bebarangolhatjuk az egész földet, országrészeket, kontinenseket, illetve nem történik úgy a világban valami, amiről másodpercek múlva ne tudnánk. Így én azt gondolom, hogy ez a kiállítás méltó arra, hogy egy picit megálljunk és visszatekintsünk a múltban. Tisztelt jelenlévők és tisztelt magángyűjtők, és kérem az ifjabb Kuzmics Imrét is, hogy ő is fáradjon ki. Nagyon köszönöm. Mindenek előtt nagyon szépen köszönöm a megtiszteltetést, hogy ezt a kiállítást én nyithatom meg. A magángyűjtői tevékenység nagyon közel áll hozzám, és mindenek előtt egy személyes vallomással tartozom önöknek. Mielőtt múzeológus lettem, előtte én is magángyűjtőnek indultam, mégpedig 1992-ben, 12 éves koromban adtam fel az első hirdetésemet a Commodore Világ nevű újságban, hogy régi számítógépeket keresek. Egy nagyon tudatosodásos állapot volt, hogy régi Commodore számítógépeket kerestem az akkor még megjelenő és nyereséges Commodore Világ nevű lapban. Tehát a régi az akkor számunkra 8-10 évvel ezelőtt gyártott számítógépeket jelezte, és ahogy végignéztem ezen a tárlaton, mind a mai napig ez a 80-as évek első felének számítástechnikája, ez láthatóan nagyon meghatározó volt, nem csak az én számomra, hanem mindannyiunk számára, hiszen ez a személyi számítógép hőskorát jelentette, az első találkozásunkat a számítógéppel, ami mindannyiunk számára egy maradandó élmény. Hogyan kezdődött a szerelem a számítógépek iránt Kuzmics Imréjéknél? Húha! Ez egy nagyon-nagyon nehéz dolog. Hát a számítógép szeretete az attól elkezdődött, hogy egyáltalán megtudtam, hogy létezik olyan, hogy számítógép. Hát a főiskolán még nagy gépekkel tanultunk, ilyen videóton nagy termekbe bevitt ESR gépekkel, akkor még lyukkártyára gépelték a programjaimat, és nem gondoltam volna, hogy ez valamikor a zsebembe fog elférni egy olyan számítógép, ami az összes gép, ami itt van, és annál ez többet tud. Gondolom, ifjabb Kuzmics Imre teljesen másra emlékszik, hogy ő mikortól datálja azt, hogy a számítógép a kedvencei közé tartozik, mivel ugye a technika akkora változáson ment keresztül. Hát nekem igazából egészen gyerekkorom óta, amire már én emlékszem, már ott volt a tévé alatt az akkori első gépünk, a Spektrumunk, és én ezen már igencsak szerettem játszani. És hát én gyakorlatilag ott, amikor a játékok elindítását már nem bízhattam mindig édesapámra, akkor onnantól kezdve én már elkezdtem beütögetni az első kis parancsokat, hogy saját magamat tudjam vele szórakoztatni, és gyakorlatilag én innentől kezdve mind a mai napig gépekkel foglalkozom. Ugye ez egy dolog, hogy van a szerelem, de aztán hogyan jön a gyűjtés, mert ennyi mindent fölhalmozni a lakásba, vagy nem tudom, minden egyes tárgy önökhöz tartozik? Igen, és ez az első kérdés mindig, amikor bejöttek ide, megkérdeztek, Jézusom, hol tartjátok ezt a sok kacatot, vagy nem tudom, vagy másnak ez lehet, hogy kacat.
Nem ennyink van, ennél sokkal több van, csak ennyi fért ide. Gyakorlatilag a fiam Macintosból, mert ő a Macintosok szerelmese, egy ugyanekkora kiállítást össze tudna hozni. Most 1 méter fakkot kapott tőlem, hogy a legfontosabb Macintosokat kirakja. Neki fönt a padlásszobája az tele van Macintosokkal, tehát oda éppen alig lehet bemenni. Nekem a garázs, a pince, a padlás, a tárolók, hát ott vannak ezek a gépek. És úgy kezdődött, hogy az egyik születésnapomra a család meglepett az első gépemmel, mert mindig meséltem, hogy ugye az első gépünk egy Sinclair Spectrum volt, amit még Kispolszkival hoztunk haza Bécsből, annak idején, amikor $50 már lehetett venni, és egy évben egyszer ki lehetett menni. És azon én annak idején már próbáltam komoly programokat Basicbe. Az első bemutatóm a cégnél nagyon rosszul sült el, mert Magnóról nem tudtam betölteni a programot, és az elég kínos volt, hogy ott 10 percig azzal vacakoltunk, hogy betöltődjön egyáltalán a program, és akkor azt mondta a főnökség, hogy hát ezt még nem kell itt használni, mert ez még így megbízhatatlan. És erről én elmeséltem a családnak, és úgy gondolták egy 10 évvel ezelőtt, hogy a születésnapomra meglepnek egy Spectrum géppel, de akkor gondoltam, hogy ha már ez itt van és ilyen szép a szobában, akkor egy Commodore 64 is kéne mellé, meg akkor már minden olyan gép, amihez valaha közön volt, és akkor így indult a gyűjtés. És ez a vége. Mit szól a család többi tagja ehhez? Az asszony, anyuka, hogy fogadta ezt a gyűjtési szenvedélyt? Hát édesanyámnak nagy problémái voltak vele, mert hogy az ő apja tévészerelő volt, és már megszokta gyerekkorában, hogy gyakorlatilag az előszobában monitorok között kellett minden nap hazamennie, és ellavírozni, hogy bejusson a nagyszobáig. Hát az elején nehezen fogadta el, hogy kezd a mi lakásunk is újra ez hasonló gyerekkorát idéző lakássá átalakulni, de aztán nagyon jól megbarátkozott a gépekkel, mi is próbáljuk úgy elrakni őket, hogy kevésbé legyen számára zavaró, de nagyon megköszönhetjük neki ezúton is, hogy gyakorlatilag hajlandó elfogadni a mi kis helyigényes hobbinkat. A tárlat az úgy jött létre, hogy tavaly az akkori múzeum vezetővel megbeszéltük, hogy a 2010-es év az egy Európa kulturális fővárosa Pécs év lesz, és hogy mi lenne, ha ehhez kötve a Komlói Napok egyik rendezvényeként kiállíthatnánk ide ezt a számítógépes gyűjteményt. Hát akkor még nem tudta ő sem, meg senki nem tudta, hogy ez egész pontosan mit is fog jelenteni, de hát a Rózsa néni az azt mondta, hogy oké, rendben van, csak hát közben ő nyugdíjba ment, és hát nagyon örülök neki, hogy aki utána következett, az is lehetővé tette, megengedte, hogy ezt egyáltalán idehozzuk és kiállítsuk. Láthatunk ilyen Keressük című feliratú plakátokat a falakon, az azt jelenti, hogy ezek még hiányoznak a gyűjteményből? Igen, nagyon sok gépet nem sikerült még beszereznünk. Ezek a kintlevőek főként magyar olyan gépek, amik főleg nagy vállalatokhoz kerültek, és amikor ezeket leselejtezték, akkor ennek nagy része méhben és kukában landolt. És hát nagyon örülnénk neki, hogyha ebből még föllelhetnénk egy-két olyan gépet, amiből még a kintlevőkben még van olyan, amiből az országban a Műszaki Múzeumnak sincs megmaradt darabja. Melyik az az idő, a legrégebbi idő, ahonnan van valamilyen tárgyi anyaguk itt most a gyűjteményben? Hát a legrégebbi idő az 1650-es évek, tehát mechanikus számológépek, nem eredeti 1650-es, de hát a mechanikus számológépek azok gyakorlatilag 150-200 éven keresztül ugyanúgy néztek ki, ugyanúgy gyártották, semmit nem változtattak rajta. De hát ezek számológépek, amit legelőször kompjúternek hívtak, és a dobozán is rajta van, az egy 1959-es kis kit, amit az igény hozott létre, hogy ugye 43 óta nagy kompjúterek léteztek, az emberek tudtak, hallottak róla, hát szerettek volna otthon is valami hasonlót, és akkor kihozták ezt a Brainiac nevű kis kitet 59-be. Nem sokkal maradunk el a legelőször kihozott kittől, mert 1954-től vannak ilyen kitek, amiket már meg lehetett vásárolni otthonra, és hát a miénk az nem 54-es, 59-es, az 54-esből nagyon kevés van. Mindegyik szerkezet működik is? Hát a gépeknek körülbelül a 90%-a működik, a maradék 10%-a pedig javítás alatt áll.
egy pár gépet itt bekapcsolunk, igény esetén megpróbáljuk őket működésre bírni. A megfelelő szaktudással igen, szinte mindegyik bekapcsolható. Hogyan képzeljük el az önök egy-egy napját? Mennyi időt töltenek el a számítógép előtt? Tehát állandóan szerelnek, javítanak, karban tartanak, játszanak, dolgoznak rajta, vagy azért ennyire nem? Nem, hát napi 24 órát töltünk számítógép előtt. És amennyit csak lehet. így van, és akkor még az alvásból is néha egy kicsit lecsipünk. Tehát azok nem ezek a számítógépek, erre nem jut annyira nagyon sok idő. A legnagyobb probléma az a gyűjteménnyel, hogy hát egyszer levadásszuk, megszerezzük, megtisztítjuk, betesszük egy dobozba és föltesszük a polcra, és most már olyan sok van, hogy nagyon ritkán sikerül egyet levenni. Ez az egyik legnagyobb probléma, hogy a helyhiány, ugye az szab határt ennek a gyűjtésnek. Bár az az igazság, hogy nagyon örülök neki, hogy olyan sikere lett a kiállításnak, hogy már meghívták Németországba, Olaszországba is. Hát mondtuk, hogy a teljeset nem tudjuk elvinni, de egy kis részét szívesen. Illetve hát fölvetődött az az ötlet is, hogy ne csak 2 hétig tartsunk nyitva, hanem esetleg tovább, de ez nem rajtam múlik. Tehát én el tudom képzelni azt, hogy ha nem is állandó kiállítás, de mondjuk egy évig, ha ezt itt Komlón nyitva tartjuk, és meg lesz hozzá esetleg a segítség, akkor ma még élnek olyan professzorok, tudósok, akik még az őskornál jelen voltak, Szegeden, Budapesten, mondjuk egy hónapban egyet szívesen lehívnék ide, mert vagy őket ismerem, vagy azt ismerem, aki ismeri őket, és nagyon szívesen eljönnének, és hát az szerintem Komlónak egy elég szép nevet hozna, hogyha ez sikerülne fedél alá hozni. Én nyitott vagyok rá, de hát nem rajtam múlik. Tényleg nagyon jó lenne, hogyha ez sikerülne. Van egyébként kedvenc darab? Kifejezetten kedvenc darab. Nekem ez nehéz erről mit mondani, mert én az összes Macintosh gépet szeretem. Talán amik különösebben közel állnak hozzám, az egyik a kocka. Sőt, ebből van egy nem Apple, hanem Next kocka is, ez talán a legkedvesebb, de nagyon szeretem a bejáratnál látható 128K-t, és mondjuk a Lizát, ezek az én kedvenc. Ez mind Apple és Steve Jobshoz köthető gépek. Imre, ön? Hát nagyon sok kedvencem van. A Brainiac-et, amiről beszéltem, azért kedvelem leginkább, mert azt akkor adták ki, amikor én születtem, tehát az pontosan velem egyidős. Illetve ami még nagy kedvencem, az a Commodore cégnek egy olyan gépe, amit állítólag Ferdinand Porsche tervezett, de se megerősíteni, se cáfolni nem tudta eddig senki. De egy gyönyörű szép gép, nem csak egy darab van belőle, hanem nagyon sok, tehát azért eleinte elmentem a világ végére is. Sőt, először csak azt akartam gyűjteni, de amikor kiderült, hogy abból annyi van, annyiféle fajta, mint amennyi itt összesen gép ki van állítva, akkor erről letettem. De egy gyönyörű szép gép, és nagyon szeretem. Ez egy bakelit lemez. A régi lemezjátszókból, és ezt bevonták mágneses anyaggal. Ugye ugyanaz, ami a mágnes szalagon van. Ide be lehetett helyezni, úgy. Csináltak egy olyan mágnes fejet, a tű helyett, egy kicsit hátrébb hajlítom, amit ilyen ékalakra gyakorlatilag kivágtak, és akkor ezzel a 2 állítási lehetőséggel lehetett állítani szektorokat. És a maiak is pontosan így működnek. Tehát a floppy, a Winchester, és akkor az oda ment arra a szektorra, lehelyezték, és akkor megvolt az adat. Nagyon szimpatikus volt számomra, hogy ez a kiállítás úgy is működik, hogy nem csak ide jönnek az emberek, megnézik, beírnak a könyvbe, elmennek, hanem a 2 Imre nagyon profi előadást is tart az egyes gépekről. Ennek prózai oka van. Ennek az az oka, hogy amikor megkaptuk a termet, akkor első kiállítók vagyunk, nem tudtuk, hogy ez mennyi időt fog igénybe venni, hogy ezt egyáltalán nyitásképes kiállítássá varázsoljuk, és arra már nem maradt idő, hogy kirakjuk a cédulákat, mert ugye úgy lenne teljes a kiállítás, hogyha egy látogató egymaga végig körbe tud menni, akkor mindenről el tudja olvasni, hogy mi az, miről ismert, hova tegye körülbelül, de hát ehhez kellett volna még plusz 1 vagy 2 hét, és egy könyvnyi cédulát kellett volna körülbelül megírjunk, és akkor mivel erre már nem maradt idő, úgy döntöttünk, hogy akkor inkább felváltva, ha hívnak, itt leszünk, és akkor nagyon szívesen segítünk, a kérdésekbe válaszolunk. Tényleg arra gondoltak esetleg, hogy egy könyvet is írjanak erről a számítógép történetéről? Hát jelenleg én